Az északi szélesség 49. és a keleti hosszúság 19. fokán, Szlovákiában, pontosabban nálunk Csábovcében valami egészen hihetetlen, rendkívüli esemény történt. Mi űrrepülők a szokásos csatározásban álltunk a farmerekkel, amikor egy váratlan jelenség izgalomba hozta az egész vidéket. Még Emil mamája, Horákné, a csillagás sem tudott magyarázatot adni a Tátra csúcsai fölött látható különös ragyogásra. A rejtét a legkorszerűbb számítógépekkel sem sikerült megoldani. Szerencsére aznap este barátommal, Szlávóval őrségben voltunk a rakétakilövőhelyünkön. Útban odafelé egyszer csak megláttunk valami rendkívülit és hihetetlent. Bemutatjuk a Csillagok küldötte című filmsorozatot. Írta Václav Pavel Borovicska és František Vlček. Második rész. A repülő kislány. Nézd csak, hogy mozog. Jé, ez jár a vízen. Meg vagy bolondulva! A 8 méter mély a víz! Gyere ki, ne hülyéskedj! Bele fogsz fulladni, ne hősködj, te bolond! Gyere ki, belefulladsz, nem hallod, ne hülyéskedj! Gyere ki! Bele fogsz fulladni, gyere ki! Nem hallod! Gyere ki! Gyere ki a partra, ne bolondozz! Mi az? Nem értesz? Uramisten, megbolondultam, vagy káprázik a szemem? Hagyd abba! Sprechen Sie Deutsch. Tudsz németül? Nem tudok. Ahogy megláttam a topogóját, mindjárt rájöttem, hogy külföldi. Mi ketten szlovákok vagyunk. Szlovákia. Ez az egész vidék, amit itt látsz, Szlovákia. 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 Szlovákia kis ország Közép-Európában, a Magas Tátra és a Duna folyó között terül el. Területe 38.116 négyzetkilométer. Az ország fővárosa Pozsony. Vége. Elvisznek magukkal, uraim? Mit urazol engem? Én nem vagyok úr. Nem látod, gyerek vagyok. Velünk akar jönni. Szeretnék önökkel menni. És ráadásul még lány is. Nem vagyok lány. Akkor mi vagy? Nem lehetsz más, csak lány vagy fiú. Veletek megyek. Most mit kezdünk vele? Először is sütök neki kolbászt. Te meg közben szemmel tartod. Aztán én meglogok néhány percre. Azt mondom, dolgom van. Szólok a nagymamámnak és Kameniszti doktornak, hogy telefonáljanak a hotelba és vitessék vissza innen. Lehet, hogy írnak rólunk az újságban.
Nélkülünk vízbe fulladt volna. Persze, mi mentettük ki a mélyvízből. Furcsa lány. Nézd, már megint ott benn pancsol. Te ez nem a hotelban lakik. Akkor hova való? Nem tudom. Szlávó? Nézd, milyen furán jár. Úgy lépeget, mint egy exkavátor. Inkább, mint egy vízisíző. Így még nem láttam senkit sem járni. Talán a sarkvidékre való. Ott a nagy hóban nehéz járni. Biztosan hozzászokott a sítalpakhoz. Ezért megy úgy, mintha most is síelne. Lehet, hogy Kamcsatkából jött. Honnan tudhatnám én azt? Hát te mit csinálsz? Szólj rá, Karol! Ne tedd tönkre, légy szíves. Hagyd békén, az a mi rakétánk. Mi űrhajósok vagyunk. Ti űrhajósok, én űrhajós. De mi nem vagyunk igazi űrhajósok. Mi csak játsszuk, hogy űrhajósok vagyunk. Én űrhajós vagyok. Te, ég a kolbász! Ég a kolbász! Dobd le! Megégeti a kezedet! Fájni fog! Csupa seb lesz a kezed! Mi az, nem fáj a seb? Mit jelent az, hogy nem fáj? Már megint járkál a víz tetején. Ha igazi űrrepülő volna, nem mászkálna állandóan a vízben, mint egy gyerek. Különben is teljesen olyan, mint a lányok. Az a fény. Az a ragyogás. Hát, ha mégis repülve jött. Lehet, de akkor hol van az űrrepülője? Talán bajba került és lezuhant. Akkor agyonzúzta volna magát. Legalábbis tele lenne kék foltokkal. Tényleg? Hogy kerülhetett ide? Gurunból. Mi? Mi? Gurun. A Majka nevű paragalaxis második naprendszeréből. Nálunk is vannak olyan lányok, akiket Majkának hívnak. Majka. Gyere. Ülj le. Most levizsgáztatom. Ide figyelj. Nem versz át. Ne gondold, hogy mi mindent beveszünk. Azt elismerem, úgy kicsit furcsán járkálsz, és elég furcsa a szerelésed is. Nem tudom, miért csinálsz hülyét magadból. Ha akarnád, olyan lehetnél, mint más rendes lány. Mondd meg, honnan jöttél. Gurunból. Ha nem mondod meg az igazat, szólunk a rendőrségnek. A Majka nevű paragalaxis második naprendszeréből. Majka, ezt mondtad az előbb is. De ne képzeld, hogy minket ilyen könnyen átverhetsz. Sok mindent tudunk a könyvekből. Gurun a Szovjetunióban van? Afrikában? Ausztráliában? Gondolkozz. Azt teszem. Európában biztos, hogy nincs.
Azt tanultam a suliban. Talán Ázsiában vagy Amerikában. Akkor hiányoztam. Á, most megfogtuk. Nincs több kontinens a Földön. Gurun, nem a Földön van. Tehát azt mondod, ott? Ott Egy csillag? csillag. Azaz bolygó. Igen, bolygó. A Majka nevű paragalaxis második naprendszerében. Mit szólsz ehhez? Ez óriási! Várjon, tisztelt kisasszony, mindjárt visszajövünk. Maradjon itt addig. Miért szólítanak engem kisasszonynak? Mit akarsz? Ide figyelj, köszöntenünk kell őt, ünnepélyesen. Miért? Így szokták csinálni, hogyha előkelő vendég Repülve érkezik. jött. A legtöbb repülővel jön. Bizottság, zene, valaki vezényel, a díszszázad pedig tiszteleg. Honnan veszünk mi díszszázadot? Legfeljebb a farmerek lehetnének. Nem fontos a díszszázad. És majd köszöntöm őt a farmerek nevében is. Az ilyen különleges vendégeket nagy tisztelettel kell fogadni. Azt mondom, milyen tisztelt küldöttség? Á, egyedül jött. Akkor kegyelmességed. Ez azt hiszem hülyeség. Miért lenne az? Egy apróságot hogy lehet így szólítani? A királylányokat egész picikoruktól fogva fenségnek szólítják. Hányat ismersz közülük? Jó, akkor te hogy szólítanál egy valódi űrhajóst? Sehogy se szólítanám, mert szóba se állna velem. Tudod, mit bízd rám? Várj csak! Így akarsz beszélni? Papír nélkül? Nem. Úgy gondoltam, hogy le is írom. Egyáltalán miért fontos őt köszöntenünk? Fontos vagy nem fontos, örülnünk kell, hogy köszönhetjük őt. Ez a lényeg. Tudod, milyen híresek leszünk majd? Hatalmas autókba visznek majd mindenfelé. Lehet, hogy iskolába se kell járnunk. Lesz külön sofőrünk, és minden nap más suliba megyünk. És beszámolót tartunk a srácoknak. Meg a tanároknak. Frankon, elmondjuk, hogy találtuk meg Majkát a vízben. Tudod mit? A felét én mondom el, a többit pedig majd te. Akkor tanulunk sem kell. Persze, hogy nem. És mégis kitűnő osztályzatunk lesz. Természetesen. Különben pedig nem mondunk És semmit. minden nap tortát eszünk. Meg csokoládékrémet. Na gyerünk! Bedilisztél! Több tisztelettel beszélj. Milyen tisztelt Lady Majka? Még nem Lady. Kedves kis Majka, az űrhajós rácok nevében köszöntöm Önt a Földön. Az ott a mi klubunk, ez pedig a kilövőhely. Szlávó kompis a 4. A-osztály úttörői nevében szintén szeretettel köszönti Önt, mert ő 4. jár. A szünet után már 5-es leszek. Te hanyadikos vagy? Nem tudom. Biztosan nem jár még iskolába. Túlságosan pici. Egy biztos. Ilyen szerelésben nem járhat az utcám. Tényleg, ha meglátja, hogy rendőr biztosan beviszi a rendőrösre. Most mit csináljunk? Adunk neki egy ruhát kölcsön. Nekünk nincs lánynak való holmink. És csak a nagymama van otthon. Ahogy én ismerem, biztos nem lesz hajlandó a ruháját kölcsön adni. Majd meglátjuk. Különben is, az ő ruhája Nagy Majkának. Átalakíthatja. Gyere. Gyere! Majka, nem tudnál normálisan járni?
Hajlítsd be a térdedet, úgy, ahogy én. Próbáld. Látod, már sokkal jobb. És járás közben egy kicsit lendítsd a karodat. Igen, így már egész jó. Nézd csak, Ferkó! Ki az ott? Szlávó! Mit csinálsz megint? Repülni könnyebb, mint gyalogolni. Neked könnyebb? Mi egyáltalán nem tudunk repülni. Pedig igazán egyszerű. Fogjatok meg! Azt hiszem, valami helikopter. Vagy valamilyen madár lehet. Jó, de mégis hogy csinálják? Egyszerű. Belekapaszkodnak a madárba és kész. Vigyázat, rendőr! Le! Jó estét. Szép jó estét. Majka, gyere már le! Jó estét Jó kívánok! estét kívánok. Szervusztok, fiúk. Frank, gyere csak ide. Mitől ilyen illedelmesek? Miben sántikálnak? Mi nem tudunk semmit. Csokolom. Szervusztok. És ha nem volnák még mindig ellenségek, biztosan nekünk is kölcsönadnák. Kell is nekünk a rakétájuk, az a zócskavas. Az nem rakéta, hanem egy igazi repülőtárgy. Azt hiszem, még él is. Ha tárgy, akkor nem élhet. Milyen az a repülő? Egészen nagy, akár én. Lebeg is. Írtó furcsa. Egy takaróból van. Biztosan fel lehet fújni. Tudod mit? Eredj haza és kérd meg anyukát, hogy tegyen borogatást a fejedre. Mit képzeltek? Egyszerűen kölcsönveszitek a biciklimet? Te menj haza gyorsan. Mindig nekem kell szaladgálnom utánad, már elegem van belőled. Mondd csak, miről beszél Katka? Az űrhajósok repültek? Egy kicsit, de csak ilyen alacsonyan. De egész biztos van valami disznóság a dologban. Mert amikor meglátták, hogy jön egy rendőr, mindjárt leszálltak és rendesen mentek.
hogy ne vegye észre. A rendőr megkérdezte tőlünk, hogy mit csináltak. De mi nem árultuk el, azt mondtuk semmit. Akkor is az ellenségeink. Ez Józsó. Csókolom. Az Isten szerelmére. Mi történt? Nagymama, ez itt Majka. Nem ismerem. Persze, hogy nem, ugyanis nem ide valósi. Egy másik bolygóról jött. Ahogyne. Már értem. Hogyan is láthattam volna már, amikor most érkezett egy másik bolygóról? Nagymama, ez igaz, és nem mi találtuk ki. Miért? Talán mondtam én, hogy nem hiszem el. Foglaljon helyet, kisasszony. Érezze magát otthon. Ez is egészen kényelmes bolygó. És mikor érkezett ide Csábovcébe? Ő ide repült. Egyenesen hozzánk. Az űrrepülőterünkre. Miket is kérdezek? Hová érkezett volna máshová, hiszen ez a kőbánya igazi bolygóközi űrrepülőtér. Szabad megkérnem az ifjú hölgyet, hogy mondja el, mivel érkezett, helikopterrel, vagy pedig sugárhajtásos géppel? Igen, azzal. Hűha, micsoda fejlődés! Amikor én jártam iskolában, napi 3 órát kellett gyalogolnom. Manapság azonban már a gyerekek is repülnek. És járt már Bulgáriában is, kedves hölgyem. Azt mondják, ott nagyon olcsó a dinnye. Ne szólítson engem hölgyemnek. Majka a Gurun bolygóról jött. A Gurunról, hogy én milyen régen szeretnék odautazni, de hát nem tehetem. Ha az embernek olyan unokája van, mint amilyen Karol, nem mehet el, mert azt sem tudja, hol áll a feje. Néni, a Gurun számunkra ismeretlen bolygó. Tudom én. Komolyan. És mivel tetszett ide repülni? Félix-szel. Az rakéta? Szisztéma. Szisztéma? Mit érted ezen? Természetesen. És milyen szisztémát választott, madám? Valóban megfelelő volt? Milyen útvonalon érkezett ide? Talán Mihalovce felől? Útvonalam pontosan a következő volt. Céhé és Parallaxa, Mahexis Lumba Gulrát Profundita. Nyilván ez volt a legrövidebb. Nagymama, hidd el! Mi a ruha miatt jöttünk csak ide. Tudnál adni neki valamilyen cuccot, amire már nincs szükséged? És az én kinőtt cipőmet. Biztosan jó neki. Minek? Hogy fölvegye? Nincs olyan holmi, amit a földön szoktak viselni. Egy takaróval fettük be, hogy nem mászkáljon ilyen öltözékben. Nézd csak! Én mindenbe beletörődöm, de ami sok, mindennek van határa. Mindig valami rosszban töritek a fejeteket. És most vége legyen ennek a komédiának. Nem szégyelled magad? Így járni fiúk előtt egy szál trikóban? Vegyél fel egy sortot legalább. És nem mászkálj nekem ott a falon. Jóságos Úristen, nem igaz. Itt a világ vége. Magyar hangok. Balázsi Panni, Ilkovics Ádám, Székely Dávid, Pálok Mónika, Csákányos Zsolt, Pálok Gabi, Pálok Sanyi, Szikszai Attila, Győri Ilona. Magyar szöveg Szőnyi Klára. Hangmérnök Császár Miklós. Rendezőasszisztens Lánc Péter. Vágó Nyers Mária. Gyártásvezető Sellei Eta. Szinkronrendező Csákány Márta. A szinkron a Magyar Televízió megbízásából a Pannónia Filmstúdióban készült. Zene Harry Matzourek. Fényképezte Karel Kopecki. Rendezte Radim Cvrček. Na okraji lesa, aj bude srpku klesať a na zemi už zostane.
Egyéb